Bár világít a nap, bizony hűvös, csípős idő van, de hát ez nem baj, mert mi megérkeztünk Mezőkövesd Zsóri fürdőre, sőt egyenesen ide a Hajnal Hotelbe. Ez azért jó, mert bár ugyan kint hideg van, de itt benn melegen fogadnak minket, sőt, meleg víz is vár minket, egészséges, gyógyító meleg víz, finom ételek, tehát nincs más hátra, mint hogy megismerkedjünk a Hajnal Hotellel. Már épp bementünk volna a hotelbe, amikor vendégek érkeztek, és ez az úr hajlandó nekünk elmondani, hogy miért és honnan jöttek ide. Na, mi Oldmellől jövünk ide, általában ma régebbtől járunk, mert tetszik nekünk az a víz, úgy érezzük, hogy az ízületeinket ez helyrehozza, és úgy érezzük, hogy ez a heti fürdés mindig felfrissíti az ízületeinket, és jobban érezzük magunkat. Bent a hotelben, a fürdőn még van, hogy azt tapasztaljuk, hogy a víz minősége jó, aztán tisztább a víz, és a járólapok se csúsznak úgy, mint másütt, úgyhogy a balesetveszély is el van kerülve. Ezért látogatunk hetente általában egyszer el ide. Hát akkor jó gyógyulást kívánunk, kedves Béla! Köszönjük szépen, és majd vissza fogunk emlékezni önökre, hogy együtt beszélgettünk. Csókolom! S mindezt hallva, épp hogy csak lepakoltunk hangulatos kis szobáinkban, és már is indultunk a csodavíz nyomába. És most itt vagyunk ebben a finom csodavízben, mert ugye a puding próbája is az, hogy esszük, hát mi meg most ezt a csodavizet próbáljuk. Kedves Sándor, mit tud ez a víz? Nagyon jó hatással van az ember egészségére, mozgásszerű problémákra lett bevizsgálva, a másik pedig a bőrgyógyászati problémára, pitkesemőre. És mind a kettőnek nagyon komoly eredménye lett. Ami azt jelenti, hogy fele vendégek gyógyvízbe fürödtek, másik fele sima vízbe, és akkor ők nem tudták, hogy melyik milyen víz, és akkor így megvizsgálva a víz, és aki gyógyvízbe fürödött, annak nagyon komoly eredménye lettek, jobb volt a mozgása, jobban mozogtak az ízületei, megszűntek a fájdalmai, és a pitkesemő miatt nagyon csodálatos volt, hogy legelőször, aki volt itten, egy hét alatt olyan volt a teste, mint a halpikkely, és egy hét alatt a testének az egyharmada maradt rózsaszín. Egy nagyon komoly eredmény, és ez az ember már meg is gyógyult. Balatonról telefonált, mert Sándor, itt vagyok a Balatonparton, az unokáimmal ez nagyon örömültek ki, személy nyomvájtam. És azt is mondják, hogy itt a szállodában saját kút van. Vajon ez miért jó? Erősebb a víz? Hát igen, 100%-os gyógyvízünk van, ami azt jelenti, hogy saját kútunk van, és 485 méter mélyre kútok meg, 48 fokos a talpőmérséklet, pozitív a kút, a magától jön fel, akkor alacsonyabb a hőmérséklet, ha meg azt akarjuk, hogy melegebb legyen, akkor bekapcsoljuk a szivattyút, és a szivattyú nyomja bele a melegtyút, az egyre melegebb van, és akkor így be tudjuk állítani megfelelő hőfokkal a vízünket. És ez nagyon jó hatással van az ember egészségére. És nagyon fontos, hogy jó használják a vizet, mert nem szabad sokáig benne lenni a vízbe, fél órát maximum, és akkor utána kijönni, átmenni az úszómedencébe, vagy a szabadba egy 15 percet, és akkor utána megint kell kezdeni, és minél többet megismételjük, annál jobb, mert meleg vízbe kitágul azért, tehát visszahúzódik, nagyon jó a víz összetétel, jó sokat benne lenni, de így, hogy kitágul és visszahúzódik, tisztul az érfal,
és rugalmasabbá válik, és utána jobban működik ezekbe a szervezetben. Aki itt lakik, annak természetesen hozzájár a szálláshoz, hogy lejöhet a medencékhez? Igen, természetesen végeredményben a gyógyvíz használata, akkor a szauna, és hát ezen kívül vannak még gyógykezelések is, azok olyan támogatással is igénybe vehetők, de aki nem olyan támogatott, az is jöhet. Másik pedig a magneli terápia, mi akupunktúrás pontokunk, ez egész szervezetünket, olyan hatással van a szervezet, hogy a sejteket megerősíti, és erősebben válnak, és akkor utána jobban működik az egész szervezet. Ildikó sem először van már itt a hotelben. Miért szeret ide járni? Az Zóri vizet már több éve megszerettük, de amióta hallottam, hogy a nagy strandon kívül itt is üzemel, a Hajna Hotelban, azóta csak ide jövünk, hűségesek vagyunk. Nekem nagyon jó az izületi problémáimra, bőr problémákra, regenerál, pihentet, itt el tudok lazulni, úgyhogy nagyon gyakran veszek igénybe ilyen többnapos csomagot, mint jelenleg is. Éppen ma készülök haza. De mivel nem lakunk messze, 60-ban lakunk, egy óra alatt ideérünk, nagyon gyakran leruccanunk csak egy napra. Kezelések is vannak, igénybe vettem már a mofettát, a masszást, a fotelmasszást, úgyhogy nagyon sok lehetőség van a pihenésre és a regenerálódásra. A víz különleges gyógyító erejével fogunk még foglalkozni, de most jöjjenek velem a szálloda abba a szárnyába, ahol a legkülönbözőbb terápiákat, kezeléseket és eszközöket vehetik igénybe egészségük megőrzéséért, vagy éppen helyreállításáért. Először ismerkedjünk meg a denevér ágyjal. Jó. Körülbelül egy ilyen szögben igen. Talán megfelelő lehet ez a nyújtás. Ha egy picit sok, akkor visszaengedem, hogy ne legyen ilyen meredeken, jó? Fokozatosan szoktuk leengedni, hogy szokja ugye a nyújtást a gerinc, és hogy felszabadulnak ugye ezek a porckorongok a nyomásanul. Problémája van az úrnak a sérvel, ezért, hogy a nyomás ne legyen rajta, ugye is ilyenkor a gravitáció segít tulajdonképpen, hogy eltávolodnak egy picit egymástól a csigolyák. És talán így könnyít neki rajta, hogy ne nyomódjanak. És ez olyan 10 percig szokott lenni, hogy nyújtás alatt van. Milyen érzés egyébként? Vagy szokatlan. Ha ezt jónak fogom megítélni, azt gondolom, hogy ez fokozatosan őrtságjelvét betartva mindig kell gyakorolni. Hát közel másfél évtizedre műtötték a sérvemet elő, első alkalommal majd újra, és most két újabb sérvem van. Eddig nem mertem kipróbálni, ide visszatérő vendégek vagyunk, és most bízva a kedves hölgybe, az elmondottakba kipróbáljuk. Én úgy gondolom, hogy akár egy napi rendszerességgel most még itt tartózkodnak, hasznos lenne ezt így folytatni, és akár ha bevált, akkor ezt otthon is lehetne. Még annyit megtehetnénk, hogy akkor nyújtózkodik reggel az ágyban, hogy felrakja a karjait, és mintha elkezdene nyújtózkodni egy kicsit, hogy leugassa le a karjait, és még annyit tehetünk, hogy mint amikor oldalra akar fordulni egy picit, mintha át akarná rakni a karját, mintha így, mert a deréknál érezni ezt a csavarodást, meg ezt a nyújtózkodást. Igen. Másik oldalra is. Ahogyan érzi. Igen. Ha jól esik, igen, akkor csinálja, mintha hát szeretne fordulni. Igen. Így. Igen. Jó? És akkor ugyanúgy vissza. Mint mondtam, azóta egy egész más életminőséget kell megélnem. Igen. Tehát reggésére fölébredek, felülök az ágy szélén, és nem állok talpakra azonnal. Igen. Illetve hát amit csak lehet, emelni kell, nem nagy súlyokat, de mind combból inkább, mint hogy derékből és úgy a karerőt kihasználva. Ugye nem szabadna egyből derékből hajolva felemelni, mert ugye ezzel terheljük a legjobban a derekat és a háti gerincet.
szakaszosan engedjük vissza a vendéget, nem egyből engedjük vissza a denevér ágyat a kiinduló pozícióba, hanem lassan kell visszaengedni, hogy az egyensúly, a vérkeringés minden egyensúlyba kerüljön. Így is furcsa lesz egy kicsit utána neki majd, hogy mire megszokja, hogy ne szédüljön, mert egy picit szédülni szoktak utána. Jó? Jó. És akkor most engedem egy kicsit vissza, tehát egy felé körülbelül, mint ahogy le volt engedve. Megállunk egy pici időre, és akkor utána tudjuk visszaengedni. És addig is pihenhet egy kicsit, még feküdhet, mi kibontjuk a bokájánál, mert ott van rögzítve, és akkor felül a denevér ágyra, és utána még üldögélhet rajta, amíg úgy érzi, hogy nem szédül, és le tudja jönni a denevér ágyra. Úgyhogy most még engedek megint rajta. Igazi hős? Tépőzárakkal van rögzítve, és egy kampóval, hogy be van lent akasztva, hogy ne csúszson le a vendég, mert ez fogja tulajdonképpen a súlyát a vendégnek. De muszáj volt ezt a súlyt megrögzíteni, majd. És hogyha úgy gondolja, hogy fel tud ülni, csak üldögéljen egy kicsit a denevér ágyon. Igen. Halihó! Hogy érzi magát? Semmit nem érzek, nem szédülök, nem. Milyen érzés volt? Jó, kellemes. Ő rosszabbra számította, megbűnő szétett, hogy olyan húzás, nyújtás, igen, hogy bármi fog jelentkezni. De érzetve milyen nem volt ott a derek a hát? Talán, mint egy picit lazább lett volna, hogy ellazul, nem terheli valami. Akkor összességében ez egy pozitív élmény volt? Ezt folytatni kell, azt gondolom. Úgy gondolom, hogy nem rossz, ha nem jó érzéssel távozik tőlünk ezzel kapcsolatosan, akkor szerintem jó lenne. Jónak tűnik mindenképpen, úgyhogy köszönöm szépen a kezelést. Szívesen. A masszázs görgők a ülőgumótól a tarkóig masszíroznak, és különböző ütögető, gyúró mozdulatokat csinálnak a gerinc melletti izmokon, amik ugye lazítják ugye ezeket az izmokat, és amellett ugye dolgoznak a légzsákok is, amik ugye a vállunknál ugye a kart masszírozzák, a vádli masszírozzák, és lent a lábunknál is ugye a görgők a talpat masszírozzák tulajdonképpen. Nagyon szeretik a vendégek a foteleket. Tulajdonképpen elég sok helyre eljut a görgő, és oda-vissza ugye a tarkónak az izmait is ugye különböző pozícióban, ahogy áll a fotel, ugye annál jobban meg tudja masszírozni a vendéget, ugye, mert hogy más az íve a gerincnek, ugye máshogy nyúlik a gerincnek az izmai, és annál jobban hozzá tud férni a görgő, ahogy masszírozza. Most pedig ismerkedjünk meg a magnevit terápiával. Magnevit terápia, dupla mágneses elektromos kezelés, tulajdonképpen a belső szervek működésére gyakorol hatást a akupunktúrás pontokon keresztül. Megnedvesítjük a korongokat, mert ugye így jobban fogja érezni azokat a egy kicsit ilyen csipkelődő érzése van a korongoknak, ahogy a impulzusokat, ahogy átviszi. A korongok ebben az esetben, ahogy ide helyeztük őket, a mögötte lévő szervek működésére fog hatni, tehát annak a vetülete, ahol mögötte vannak a szervek, ugye, ami mögötte. Tehát a szív, a tüdő, a vese, meg a többi részek, ugye a húgyhólyag részeire hat tulajdonképpen, meg maga az izmokra is fog hatni. Jó, jöhet a következő pár. Jó. Rendkívül érdekes és hatásos a Mofetta kabin.
Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Egy movetta kezelésre jöttem volna én. Jó, rendben van. Tessék parancsolni, ebbe a fülkébe köszönöm lehet szépen ülni. Papucsot tessék nyugodtan levetni, úgy sokkal kényelmesebb. Könnyebben is felszívódik a gáz, hogyha... Több ízbe volt, amit már önöknél. Igen. És nagyon jó hatással volt rám. Igen. És ezért gondoltam, hogy ha már a disznótorra eljöhetek, akkor együttöltöm itt a kezelésekkel. Úgyhogy ma és holnap is jönnék. Rendben van. Jó, rendben azóta van. Nem görcsöl a lábam éjszakánként, úgyhogy nagyon örülök. Akkor kedvező hatással kedvező van akkor a keringésére. Igen. Jön. Mit tetszik érezni ilyenkor? Mikor... Érzem, hogy fújni egyelőre még hideg, ugye, mert most ez bekapcsolva. De aztán melegszik ez úgy. Igen. Akkor a jó már, amikor a lábam is meleg tőle. Ez egy olyan 40-50 perces kezelés. A gyertya meggyújtásában azt ellenőrizzük, hogy milyen magasan van a gáz, meddig kell engedni a gázt. Általában egy szívmagasságig szoktuk engedni, és időnként később ellenőrizve ugyanúgy a gyertya lángjában ellenőrizzük, hogy hogyan fogy el, hogy szívódik fel, milyen gyorsan a gáz. Ha elaludt a lángja, akkor elzárjuk. Elzárjuk, és akkor időnként ellenőrizzük majd, hogy milyen ütemben fog felszívódni a gyertya lángjával. Hogy. Ez a gáz, ez egy széndioxidos száraz kezelés, és a vérkeringésünkre hat, tulajdonképpen értágító hatása van. Szokták használni cukorbetegség esetén is, mert ugye vízszeres lábakra, igen, nyirokkeringés, ugye nem megfelelő, érkeringés nem megfelelő, ugye az abban segít, hogy tágítsa az ereket. Standbe ültetés után is szokták használni, ugye. Tehát bármilyen keringési betegségekben jótékony hatással van az erek állapotára. A gáznak a felszívódása, hogy milyen állapotban van a szervezet, vagy éppen milyen problémák állnak fent, és mennyi idő alatt tudja ugye a szervezet a felszívni, felvenni a bőrön keresztül ugye a gázt. Én ezért járok ide. Visszeresek nagyon a lábaim. Akkor milyen már az hatása? Első kezelés után javult a lábam. Nem indult be éjszaka a görcs a lábamba. Tehát már akkor mindenképpen hatásos, mindenképpen, akkor már az első kezelés után is vannak. Mindenképpen, hát itt voltam már ötször vagy hatszor voltam. Igen. Itt alvósként is, meg bejáróként is, Miskolcról járok én ide, és nagyon jó a busz is itt van közel, és akkor, hát mondom, nagyon sokat segítettek. Természetesen a kézi masszázs semmivel nem pótolható. Fontos az emberi érintés. Még újnak számít a rendkívül hatásos lökéshullámterápia. Ez a hideg, ami ultrahanggél van rajta, hogy így ezen keresztül megy a pisztoly, de ezen tudjuk csúsztatni tulajdonképpen, hogy ne szárazon. Jó, egy 2,5 bár nyomás intenzitással szoktuk kezelni a területet, azzal kezdünk, és van egy hangja ugye ennek a gépnek, olyan, mint egy kis ütvefúró hangja van, úgyhogy azért mondom el ezeket, hogy ne ijedjen meg. Azokon a területeken, ahol probléma van, ott szokott fájni tulajdonképpen, és azt a területet kell kezelnünk. Ahol nincs probléma, ott
ott nem szokott fájni az a terület. Találtam valamit? Aha, na ott fáj. Ott gyulladás van, ahol fáj. Na most akkor megkezeljük egy kicsit a Glóriának a sarkát. Tulajdonképpen ezeken a területeken fáj-e valahol? Nem? Igen, és itt belülről egy picit itt is megnézzük. Itt van-e valami? Itt kezdődik a saroknál. 5.-6. kezelés után szokták mondani, hogy sokkal jobb az állapot. Tehát fokozatosság van benne, hogy fokozatosan javult. Tehát és nem csak akkor hat, amikor éppen kezeljük a területet, hanem ez, mivel hogy ez egy öngyógyító folyamat, ugye ez sokáig, tehát folyamatosan zajlik a szervezetben ez a gyógyulás. De van még vikardió, szonoterápia, bémerterápia, magnevit reflex, magnetoterápia, magneterkezelés, jádeköves masszázságy, 3D-s csígép, fényterápia, egészséges víz, gyógymasszázs. Tangentor, iszappakolás, kádfürdő, szénsavkád, felsorolni is nehéz a teljes kínálatot. Most pedig ismerkedjünk meg egy kicsit tudományosabban is ezzel a csodavízzel. A 60 Celsius fokos gyógyvíz kéntartalma Magyarország összes gyógyvize közül a legmagasabb. De tartalmaz még káliumot, nátriumot, kalciumot, magnéziumot, mangánt és vasat. Az anoinok közül nitrátot, nitritet, kloridot, szulfátot és hidrogénkarbonátot. Az anionok és kationok összesen 2513,5 mg per litert jelentenek. Alkalmas reumás megbetegedések, ízületi gyulladások és kopások, női betegségek és bőrbetegségek enyhítésére, gyógyítására, segíti a sérülések gyógyulását és az ortopédiai műtétek utókezelését. A fürdőzésben a fizikai hatások közül legkedvezőbb a felhajtó erő, amelynek következtében a testsúly 1/10-ére csökken, ezáltal az ízületek terhelése minimális lesz. A hidrosztatikai nyomás a keringést befolyásolja, a felületes viszér és nyirokereket komprimálja. Ezáltal a traumás vagy statikai eredetű duzzanatok mérséklésében játszik jelentős szerepet. Az egyik gyógymedence 34-36 Celsius fok hőmérsékletű, az úgynevezett anyagcserére közömbös hőmérsékleti tartományhoz tartozik. A másik, a 38 fokos, mérsékelten meleg fürdőnek számít. A meleg vízben a bőr erei kitágulnak, fokozódik a szövetek oxigénellátása, csökken az izomtónus, ezáltal a melegfürdő izomlazító, fájdalomcsillapító hatású és kedvezően befolyásolja az idült gyulladásos folyamatokat is.